Tomi és a... Tomi utálta a WC-t. Ha az iskolában nagy dolga akadt, inkább visszatartotta. Mikor otthon volt, elővette a biliét, és a szoba közepén trónolt egyet. Ha pedig elutazott, mindig vitte magával, és a szoba közepén trónolt egyet. Egyszer Petiék suli után felmentek hozzá. Tomi már a suliban is írta, szépen bezárkózott a fürdőbe. De amikor végzett, a többiek ott várták az ajtóban. Tomi, ez elég ciki. Miért nem jársz vécére, mint mindenki más? Tomi behívta őket a szobába, és elkezdett mesélni. Hallottatok már a... Miről? Hát a... Az egy félelmetes szörny, aki a WC-ben él, és jól beleharap a popódba, ha ráülsz. Ez veszélyes. Tomi elmesélte, hogy az oviban is mindenki találkozott már a... Volt, akinek a hétvégi házába költözött be, volt, aki egy étteremben látta, de ő sosem félt tőle igazán. Míg nem 2 hete egy éjszaka kiment a WC-re, és WC óriási morgott rá. Ő pedig azonnal visszaszaladt az ágyába. Azóta tudja, hogy az ő WC-jébe is beköltözött, és bármikor megharaphatná a popóját. Ez tuti nem igaz. Vagy mégis? Tomi este elment fogat mosni. Olyan fáradt volt, hogy a fogkeféjét leverte, és az pont a WC-ben latolt. Ne! Utána nyúlt, de már késő volt, és abban a pillanatban egy giga brumogás... Óriási csőcs után száguldott lefelé, aztán zuhant, és föld alakú csatornában találta magát. Elindult a fal mellett. Dobozt talált a sarkon. Hey, egy fákja automata! Nincs nálam egy forint sem, mondta, de ahogy lenézett, meglátott egy érmét a földön. Yeah! Ment tovább a járatban, de egyszer csak valami megszúrta a lábát. Ez meg mi? Egy pióca. Kiszívja a véred. Egészséges. Micsoda? Kiszívja a vért? Már jól lakott. Nézd, milyen tagat lett. Azzal lerántotta a piócát, és leragasztotta a bibit. Köszike, szívesen. De mit keresel itt? A karbonszálas öntisztító szuperfogkefémet, és te? Én mindent, ami lehető. A patkány elmesélte, hogy azért ilyen sovány, mert évek óta csak zöldséget eszik. 2 hetes töltött káposztát, erjedt körtét, hónapos brokkolit. A piócát is azért cipelem, mert van egy óriás csatornában, aki az összes patkányt rettegésben tartja. Én segíthetek? Köszi, ez szuper kedves tőled. Nini! Az epégém! Mondta Tomi, és... Köszi, Tomi! Igazi patkányhős vagy! Csak a szegény fukkefét! Úgysem lett volna gusztusom használni, mondta Tomi. Tominál korán reggel csöngettek. Jó napot! Bejönnénk nyomáscsökkentőt betenni, mert pár napja upgrade-eltük a rendszert. Lehet, hogy párszor beregést is tapasztalunk.